nézd meg a társlimet, a mennyi az idő! Új csúcs, nem! Megint nagyon szép volt, gratulálunk az új csúcshoz! Jön Fekete Tomi, kiért színekben! És Kulcsági Bálint a dragöszvérrel! Turbo 11-es volt! Ilyen részig színeivel Fekete Tomi! Ez is jól, amíg érkezik! Polipó! Jó van! Ez mi volt? E1-es győzelem, nézzük az 1-es golfnak az idejét! 11.09, kezdésnek nem rossz, 11.09, 196-os C vonalival.